Osztály, vigyázz! Tanár úrnak tisztelettel jelentem, az osztály rendkívüli osztályfőnöki órára megjelent. Ragyog a nap, szép kék az ég, ünnepelni hív, nemzeti dal ütemére mozdul minden szív. Emlékünkben hősi ifjak bátor tette él, szép hazánkban, elnyomásban szabadság volt a cél. Forradalom lángja lobbant Európán át, Párizs, Pozsony, Bécs és Pest is ilyent rég nem lát. Bár rövid volt a győzelem, nem veszett a hit, századokig megőriztük dicső eszméit. Ezzel a verssel köszöntelek nemzeti ünnepünkön benneteket. Tudjátok, a nemzeti ünnep olyan kitüntetett napot jelöl, amelyben egy ország vagy egy nép nemzeti összetartozását ünnepli. A Magyar Országgyűlés 1991-es határozata értelmében március 15-e az 1848-1849-es forradalom és szabadságharc kezdetének a napja. Több előzetes feladatot is kaptatok. Kérlek benneteket, olvassátok fel, amit összegyűjtöttetek. Mi előzte meg a forradalmi eseményeket? Magyarország a törökök kiűzése és Rákóczi szabadságharc elbukása után része lett a Habsburg birodalomnak. 1847. novemberében Pozsonyban összeült a rendi országgyűlés. A téli hónapok során a képviselők nem tudtak egyességre jutni, padhelyzet alakult ki. Ebbe a helyzetbe hozott döntő fordulatot a február 22-i párizsi forradalom híre. Kossuth Lajos március 3-án elmondott beszéde fogalmazta meg programszerűen az ellenzék követeléseit. Független magyarban felállítását, honvédelmi rendszer átalakítását, jobbágyfelszabadítást, közteherviselést, népképviseleti parlamentet és magyar független felelős nemzeti kormányt. A végső lökést a reformok ügyében végül 1848. március 15-e jelentette, mikor a pesti radikális ifjúság vér nélkül érvényt szerzett a 12 pontnak, mely összefoglalta a magyarság követeléseit. Mit kíván a magyar nemzet? Legyen béke, szabadság és egyetértés. Milyen előzmények vezettek hozzá? Ezt próbáljuk feltárni a 12 pont értelmezése által. Mit kíván a magyar nemzet? Legyen béke, szabadság és egyetértés. Kívánjuk a sajtó szabadságát, a cenzúra eltörlését. A sajtószabadság a polgárjogok egyik alapvető szimbóluma. A márciusi ifjak a forradalom napján az első pont nyomatékosítása miatt indultak útnak és foglalták el Landerer nyomdáját. A korabeli Magyarországon cenzorok felügyelték a nyomtatott sajtót, és megakadályozták a nem kívánatos írások megjelenését. Második, felelős minisztérium úr Budapesten. 1848-ban még nem létezett magyar kormány, így nem léteztek minisztériumok sem. Az irányítás az udvari kancellária, a kincstár látta el. Az ország legfőbb kormányszerve a Magyar Királyi Helytartó Tanács volt. A forradalom után alakult meg az első felelős magyar kormány Batthyány Lajos vezetésével. Szabadságharc leverése után Ferenc József visszaállította a kancellária intézményét. Felelős magyar kormány csak a kiegyezés után alakult meg ismételten, melynek miniszterelnöke Andrássy Gyula volt. Harmadik, évenkénti országgyűlés Pesten. A parlament rendszertelenül ülésezett. Az országgyűlés kizárólag az uralkodó hívhatta össze, ám semmi sem szabályozta ennek gyakoriságát vagy hosszát. Az uralkodó azokban az esetekben hívta össze az országgyűlést, ha érdekében állt, például a normalistakakat keresztül vinni. A forradalom után kiszélesedett a választójog.
A forradalom levelése után Ferenc József megkoronázatlan magyar uralkodó újra összehívta az országgyűlést, ám ez csak a kiegyezés után kezdte meg folyamatos működését. Negyedik, törvény előtti egyenlőséget polgári és vallási tekintetben. A törvény előtti egyenlőséget sokkal szűkebb értelemben követelték, mint ahogyan ma értelmezzük. Alapjaiban a nemesi előjog helyett a polgári jogrendszert kívánták létrehozni. A nemesi jogrend szerint a születés pillanatában eldőlt, milyen kiváltságokkal bírt az ember. A vallások között sem volt egyenlőség. A Habsburgok hagyományosan a Vatikán szövetségesei, ennek megfelelően a katolikusok előjogokat élveztek más vallásokkal szemben. Az áprilisi törvények kimondták a felekezetek közötti egyenlőséget, és legalizálták az unitárius egyházat. 5. Nemzeti őrsereg. A Batthyány kormánynak a hatalomra kerülésekor nem volt a lakosság és az ország védelmét ellátó önálló katonai ereje. Az 1848. júliusában összeült országgyűlés elfogadta az őrsereg felállításáról szóló törvényt a személyes és a vagyonbiztonság, a közcsend és a belbéke biztosítása érdekében. A nemzeti őrseregben nem hivatásos katonák szolgáltak, feladatuk a rendfenntartás volt a városokban és a falvakban. Leginkább a mai polgárőrséggel lehet összevetni. 6. Közös teherviselés. A nemesek adómentességet élveztek. A közös teherviselés ennek a felszámolását jelenti, vagyis a nemesek adófizetési kötelezettsége mellett foglalt állást az áprilisi törvények jogerőre emelték a közös teherviselést. Úrbéri viszonyok megszüntetése. A jobbágyok a földék cserébe úrbérrel fizettek. Ennek számos formája létezett. A munkavégzéssel, a terménnyel, a pénzzel vagy az ajándékkal történő fizetés. Az úrbéri viszonyokat az 1848-as áprilisi törvények szüntették meg, ám hatásuk fele másra sikerült. 8. Esküdtszék képviselet egyenlőség alapján. A feudális bíráskodás alapja az úriszék, amely a földesurat bírói szereppel ruházta fel. A földesúr mondott ítéletet a birtokán élő jobbágyok vitás ügyei felett. A polgári normák szerint a törvénykezés független és mindenki számára egyenlő. A követelés ezt az igényt fogalmazza meg. 9. Nemzeti Bank. Magyarországnak a reformkorban még nem volt önálló jegybankja, amely pénzügyeket szabályozta és felügyelte volna. A Habsburg birodalom részeként a feladatokat az Osztrák Nemzeti Bank látta el. A forradalom után a Pesten székelő Magyar Kereskedelmi Bankot ruházta fel jegybanki szereppel, szabadsághoz nevelése után a kezdeményezés elakadt. Az első felelős Magyar Jegybank csak 1924-ben alakult meg.
Uramság, esküdjék meg az alkotmányra, magyar katonáinkat ne vigyék külföldre, a külföldieket vigyék el tőlünk. A Habsburg birodalom keretein belül nem létezett önálló magyar hadsereg, a Habsburg birodalom keretein belül nem létezett önálló magyar hadsereg, a magyar ezredek az egységes császári hadrendbe tartoztak. A katonák a birodalom egész területén teljesítettek szolgálatot, nem pedig csak Magyarországon. A Batthyány-kormány elsőként a Nemzeti Őrsereg felállítását kezdte meg, majd 1848. májusától az önálló magyar hadsereg szervezésébe is belefogott. A hatékony szervező munkának köszönhetően fél év múlva 100 000 fő szolgált a honvédségben. 11. A politikai státuszfoglyok szabadon bocsátassanak. A kor leghíresebb politikai fogja Táncsics Mihály, akit sajtóvétséget tartóztattak le. 1848. március 15-én szabadították ki a márciusi ifjak és a hozzájuk csatlakozott pesti nép. 12. Unió. A törökök kiűzése után a Habsburgok Erdélyt nem csatolták vissza Magyarországhoz, hanem külön fejedelemségként kezelték. A 12. pont Erdély és Magyarország egyesítését követelte, amelyet az Erdélyi Országgyűlés 1848-ban meg is szavazott. A szabadságharc bukása után visszaállították Erdély korábbi státuszát, az egységet a kiegyezés hozta meg. Büszke nép viselhet